way. Damn it! You got a gun? Yeah. Well, I hope you're a good shot. Keep up with us. We gotta warn everyone. Come back with a cleanup crew. We gotta live through this first. Watch them windows. We gotta move! Get to the door! Keep those infected off of me! Damn, this thing is heavy! Come on, goddammit! Tommy! Almost there!
go! I got you. Stay close to us! Where are we going? It's this way! Come on! Everywhere! Don't slow down! Head for those doors! Through here, let's go! Hey, I'm Tommy. That's Joel. What's your name? Abby. Abby, are you okay? Yeah. I think we gotta hold. I gotta go back. We can outrun them all the way to Jackson. We need to barricade that door. Tommy, we cannot stay here. The horses ain't making it all Mom, that my way. My friends are at a mansion just north of here. It's fenced in. We have the whole perimeter secure. It's a bold release. It can work. All right. I'll get the door. All right. You ride with me. Come on. This one. When I was 12, I found a skateboard. And I tried to get on it. And it shot right out from underneath me. Wait, how did you get the scar? I fell on my knife. Myself. Why? To cover a bite mark? Right here. I got jumped by an infected when I was 14. And turns out I'm immune, so it healed with a ring of fucked up teeth marks and cysts and... Ow! Fuck you. What? Hey! I told you a real fucking story. I did tell you a real fucking story! Oh, you want a bite mark? What? Did you hear that? Jesse? Just stay there, okay? Are you okay? Just will you wait, please? What? Just turn around! What are you doing? Are you kidding me? You're supposed to be on patrol. There's a blizzard outside. Is that weed? Why are you here? People are counting on you, you get that? What we do matters. Well, then why aren't you at the fucking lookout? Because Tommy and Joel didn't show up. What do you mean? We waited for them for an hour. I was looking for their horses when I saw lights. Maybe they just went back to town without being replaced. No way. How much of their region have you covered? Not much. Then we split up. Go at it from different sides, and we can cover the whole thing in a few hours. I don't like you riding solo. We don't know what's out there. Exactly. What if they need help? Okay, I'll head west, Dina can take south, and you come from the east, but be smart about it, yeah? Nyilván megosztó volt az előbbi fejleményés jelenet. Nem hiszem, hogy egyébként a szó céltalanú lenne benne, ez főleg a későbbiek ismeretében teljesen helyén valónak érzem azt, hogy húztak egy ilyet a készítők. Főleg a mai vonulatoknak megfelelve. Nem is tudom, nehéz ügy. Nem feltétlenül fanservice egy ilyen húzás,
Bár még mindig inkább az, mint mondjuk két hapsi csókolózáson, na az, az érdekes lett volna, hogy arra hogy reagálnak a játékosok, amikor már itt is elég sok mindenen kiakadtak. Csak én továbbra is mondom, fenntartom, hogy én ezt azért tartom, itt abszolút helyén van olnak, még csak nem is a bocsánatos bűnkifejezést használom, mert szerintem abszolút helyén való a Last of Us-ba ez, mert a történethez ad hozzá, illetve mélyíti a történetet, a karakterek közötti kapcsolatot, talán még a játékos és a karakterek közti kapcsolatot is képes mélyíteni, úgyhogy lendüljünk túl rajta, nem hiszem, hogy 2020-21-ben ezen annyira fenn kellene akadni, bár továbbra is fenntartom, hogy azért két faszival ugyanezt meglépni, már pedig előbb-utóbb el fog jönni ez is, úgy simán betesznek egy ilyet egy játékba, és egy szuperprodukcióba is jó képet kell hozzávágnod, és ugye valójában, hogy két nő csókolózik, vagy két hapsi csókolózik, az mindenféle gender elmélet és szemlélet szerint teljesen mindegy, mert maga a homoszexualitásról van szó. Súlyos kérdések ezek. Hát boncolgat a Last of Us egyébként mindent, és ezért is respektálandó a Naughty Dog, mert feszegeti itt a határokat rendesen. Those saddles off? No, it's all right. We'll just ride out the storm and get out of here. Oh, got any brushes or towel or anything? We want nothing but lucky. You have no idea. How'd y'all get electricity in here? Where the fuck have you been? There are solar panels on the roof. And who are these people? How long y'all been here? Since yesterday. Yesterday? Yep. What are y'all doing out this way? Just passing through. You two live nearby? We do. A few hours down the hill. Y'all should come back with us, restock before you head out. Appreciate it. I'm Mel, by the way. Tommy. This is my brother. Joe. Y'all act like you heard of us or something. Because they have. Nora, all clear? He's out. Put him against the wall. Tommy! Get off me! Get off me! Say whatever speech you got rehearsed. Get this over with.
tourniquet his leg. Do it. You don't get to rush this. Hát akkor beszélgessünk. Nagyon sokan azt mondják, hogy ez a játék mélypontja, hogy itt ketté törik a lemezt, a kontrollert, hogy nem játszanak a Last of Us-szal. Most meg is történt, nem egy embernél. Az a baj, hogy szerintem nem játszottak az első résszel. Vagy játszottak, de nem tudom, elnyomkodták a bevezetőket, vagy a szöveget, vagy fogalmam sincs, hogy mi történt. A lényege az egésznek az, hogy Joel, lehet, hogy azt hiszed, hogy te nagy barátod, aki hozzánőtt a szívedhez, mert eléd végigvonszolt a fél amerikai Egyesült Államokon, csak hogy teljesítse gyakorlatilag a rábízott feladatot, aztán ugye közben megszerette gyakorlatilag, úgymond fogadott apjává vált, de ez ennél sokkal összetettebb kérdés. Ugyanis Joel egész életében, főleg miután a lánya meghalt, egy nulla volt, egy söpredék. Tehát az első részben nem egy helyen elhangzik, és utalás is van rá, hogy Joel abszolút a másik oldalon járt, mielőtt csempészéssel foglalkozott. Szó szerint ártatlanokat ölt a cuccaikért, a lootért, meg a túlélésért. Ezt nagyon sokan megideologizálják azzal, hogy mert te biztos, hogy nem itt tennél, nem, én nem itt tennék, meg szerintem, ha van egy kis emberség benned, akkor te se itt tennél, mert ártatlanokat nem ölsz meg azért, hogy tele legyen a pocakod, akkor legalább, tehát van más verziód, együtt tudsz velük működni, vagy segítséget kérsz, bízol a jó szándékukba, vagy együtt elkezdetek, nem tudom, létrehozni egy farmot, vagy lootoltok városokat, vagy valami, de az nem a megoldás, hogy csapdába csalom őket, és kifosztom, és elveszem a ruhájukat, a cuccukat, meg a többit, mert akkor ugyanolyan állat vagy, mint amik a szavannákon szaladgálnak, és zebrára vadásznak. És Joel utána ugye csempészként kereste úgymond a kenyerét, de ott se volt benne túl sok tisztesség. Igazából Joel egy irgalmatlanul önző ember, aki amikor azt hiszed, hogy megváltozik a csempész, aki egész életében szar dolgokat tett, mióta kitört a pandémia, nem változik meg mégsem, mert a Last of Us 1-nek a végén az derül ki, hogy képes az egyetlen orvost megölni, aki ilyen bonyolult agyműtétek végrehajtását el képes végezni, és megöli a Firefly vezetőjét is gyakorlatilag hidegvérrel, és mindennek tetejébe elveszi az emberiségtől az esélyt, hogy megszabaduljanak ettől a vírustól,
De ami a legdurvább, hogy abszolút nem tiszteli a 14 éves Ellie azon döntéseit, hogy akár az élete árán is az immunitása alapján kifejlesztenek egy vakcinát. Joel rovásán 5-6 pontból álló olyan bűnlajstrom van, ami alapján a halála az abszolút nem szabad, hogy fájdalmas legyen, vagy megérintsen. Hiába rángattad végig a Last of Us 1-nek a 25 óráján, mert alapvetően Joel nem több, mint egy önző gyilkos. Semmivel se több. Tehát hozzá képes, majd meg fogod látni, hogy a másik fő karakter gyakorlatilag egy földre szállt angyal. Annak ellenére, hogy itt most azt hiszed, hogy úristen, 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 csak a gyűlölet, gyűlölet, gyűlölet van benned, de ez egy félrevezetés, illetve hát egy kicsit mondanám, hogy a Naughty Dog csapdájának része ez is, de azért nem, mert aki játszott az első része és kicsit is odafigyelt rá, az vágja, hogy Joel az sok minden csak éppen nem szent. És az, hogy mindent megteszel a túlélés érdekében, az semmilyen körülmények között nem állja meg a helyét, amikor embereken gázolsz át, ártatlanokon is simán. Tehát ez nem lehet alátámasztani erkölcsileg, morálisan, sehogy sem, hogy minden áron életben maradj meg, elvedd az emberiség egyetlen reményét arra, hogy ettől az egész vírustól megszabaduljanak, pusztán azért, mert te megtaláltad a pótlányodat. Hát, bocsi, kéne szarja le a te problémádat. Egy kicsit többről van szó, mint az egyérről. Talán ez a világunknak az egyik legnagyobb problémája egyébként, hogy olyan szépen elmentünk az egyéni önkifejezés irányába, és tényleg az egyéniségek annyira dominálnak, ezt hívjátok ti szabadságnak, de átesünk a ló túlsó oldalára, amikor egyének miatt tömegek szívnak, és most nem akarok politizálni sem, meg semmi, de nagyon sokszor múlik akár csak egy kisebb csoportokon, vagy akár pár emberen, vagy egy emberen, akár milliók élete, és ez így rohadtul nincsen rendben. Ebbe a világba se, ahol egyébként zombik vannak. Egyébként pont ahol zombik vannak, bocsánat, fertőzöttek, infected, ahol fertőzöttek vannak, ott pontosan, hogy azt hiszem, az emberi értékeknek jobban kellene dominálniuk, és nem abba kellene kimerülniük, hogy most Joel megtalálta a pótlányát, hát oké, közben megölt, nem tudom, több száz embert. Megelvette az emberiségnek az esélyét is, de már csak ismétlem önmagamat, úgyhogy ha gondoljátok, akkor komment szekcióba örömmel vitatkozom én ezen. De bármi meglepő, a Last of Us 2-nek az egyik legerősebb és legjogosabb pontja, az pontosan az előbbi volt, aminek azt kell, hogy mondjam, hogy szükségszerű volt megtörténnie, nem csak a történet szempontjából, hanem azért, mert a karma előbb-utóbb visszaüt, és hát, amit láttuk, elég nagyot üt. Come on. Please be okay. Joel! Tommy! Egyébként ezt a szakaszt itt Ellie-vel kevésbé értem, hogy miért te irányítod Ellie-t. Már talán némi dramaturgiai szempontból van értelme, hogy átéled, hogy te közelítesz a házhoz. Tommy! Where is that coming from? Itt ahogy emlékszem, hogy itt nincsen semmi elútolni való egyébként. Nem lehet felszedni semmit. Viszont szép a ház. Szétán felül. Shit. Fuck.
shit, fuck, azt mondja Ellie. Már csak az esz és a bícs hiányzik, és akkor talán az összes angol káromkodás megtörtént. Why aren't you posted up outside? We didn't think anyone was gonna show up. What the hell did you expect? We gotta get out of here before the whole town's on top of us. You're done. You want what I want, right? End it. Now. Joel, get up. Joel, fucking get up. Please stop! Please don't shoot! Joel, please get up! No! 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 What are you gonna do? Dad! I'll fucking kill you! No! Could I sit down, please? Yeah. Maureen wants to make sure you're eating. She can't stop us. To have the guys that we would need to do this smart, we'd be leaving Jackson vulnerable. So they just get to get away with this? Nobody wants that. Yeah, but that's what's happening. What if we get hit by hunters again? Is this you talking or is this her? That's a valid point.
If it were you or me, Joel would be halfway to Seattle already. No, he wouldn't. He absolutely fucking would be. Well, we don't even know for certain that they're from Seattle. Washington Liberation Front. That's what you said was on those patches. What if they stole those jackets? That's... What's a WLF move? What are you doing? You know what? I'm leaving tomorrow. And if you want to come with me, great. You have no idea what you're walking into. You don't know how large that group is, how armed... I don't care. You can't talk me out of this. Give me a day to talk to Maria. Okay? There's gotta be some folks she can spare. And if she won't budge? Well, I'll figure something out. One day. Please. Stop at his house before we leave. I just have to pick something up. Okay. I couldn't get to the horses. Looks like Tommy took one. Now Maria's got the stables locked down. Fucking Tommy. Figure something else out on the way. A car or a horse or something. Okay. This makes getting to Seattle a lot harder. Then it's gonna be harder. You can still change your mind, you know. I know. Just don't want you to feel like you have to. Direkt jöttem be ide most fotómódba egyébként. Ellének az arcán folyamatosan változtatnak, ahogy haladunk előre a történetbe, és mindig egyébként nagyon jól passzol az adott történésekhez. Egyébként a haja is változik nagyon sokat. Szenzáció, szerintem a videójáték történelem legjobban kidolgozott karaktere, és most nem csak küllemre gondolok,
abba azért talán esetleg akad versenytársa, bár ez a facial animok a Last of Us-ban egyszerűen legendás szinten vannak. Tehát nem csak a küllem, hanem a karakter kidolgozottsága, illetve a belbegy is szinte annyira valószerű, hogy kegyetlenül. Én nagyon kedvelem Ellie-t egyébként. Ellie. You go. I go. End of story. You need to get your backpack. I hid it by the east gates. I figured we'd want to slip out that way. Egy mókus felfutott a villanypóznán. Lábnyomok. Nem tudom, figyelitek-e? Dináé egy kicsit más, mint a miénk. What do you need? I can go get it. I want to do it. Okay. I'm okay. Come on. I'll hang out down here. Thanks. Joel házában vagyunk, ugye? Egyébként itt a gyásznak a pillanatait is elképesztően jól megfogták. Én nem kedvelem Joel-t, mert olyan, amilyen, de megértem, hogy Ellie miért szerette. Úgyhogy Ellie-vel abszolút együtt tudok érezni. Jár az óra, ahogy kell. Ember talán, amit Ellie karakterébe belett voltak, az a kidolgozottság a két rész, illetve az első rész DLC-ével együtt. Nem tudom, hogy a játékos történelemben van-e kidolgozottabb, összetettebb, komplexebb karakter. Egyszerűen totál kész vagyok tőle. Dino, I guess. That was a good day. Ott van Tom is, El is, meg Tominek a csaja. Nagyon sok ilyen apró kis finom részlet van, amin egyébként szerintem a játékosok zöme csak átrohan, észre se veszik, pedig Naughty Dog nagyon oda teszi magát ezekbe a finom kis részletekbe. Egyébként csak egy érdekesség még, hogy amikor
Ellie valahova fókuszál, akkor mindig így összehúzza a szemét, mint ahogy való életben mi is megtesszük, hogy kicsit rákoncentrálunk arra, amit nézni kell, még erre is figyeltek. Pedig ugye ezt a játékos nem látja ezt a részét, hiszen előrefelé nézel, max fotómódba tűnik fel, és mutatom a példát. Most például, igen, látjátok, most ilyen keskeny szemmel néz előre. Én egyébként rengeteg fotót készítettem a Last of Us 1 és 2 kapcsán. Szerintem tök különlegeseket is majd esetleg abból is csinálok egy videót, megosztom. Nyilván Ellie-re koncentrálva. Szenzációs a csaj, nagyon bírom. Ja, Joel szerette ezeket a faragványokat is. Ugye ezekkel szeretett dolgozni, látszik, hogy... Tehát ez is ugye a gyászra utal, hogy gyakorlatilag itt egy még nem teljesen kész szobor, egy faragvány, amit még nem fejezett be. És most már senki nem fejezi be. Naplóban most már sok minden bekerült szerintem, azt azért nézzük meg. Hát ugye a gitár. Ez is mennyire durva, hogy itt hagyhattak volna egy tükörtextúrát, de mégis úgy állították be, egyébként még a furatnak a helye is ott van fölül. De mégis úgy állítottak be, hogy innen valaki levett egy tükröt. És ugye látszik, hogy vödör van oda téve, nem véletlen, ugye hát a folyóvíz azért az nem annyira luxus, föl is vannak irogatva a dolgok, hogy miben mi van. Ott van, hogy tisztítószer, meg egyebek. Mondják, hogy az ördög a részletekbe rejlik, de ezzel nagyon egyet tudok érteni. Kegyetlenül a részletekbe rejlik az ördög, attól lesz valami ennyire rendben. Itt van Joelnek a hátizsákja, illetve a bőrkabátja. Klasszikus kép az első részből, ugye Joel a lányával. És itt már Ellie-vel van. Még azt is megfigyeltem. Joel egész jó kis hangrendszerrel nyomult. Nézzétek ott fönn. Mind a négy sarokba van hangszóró, illetve még itt is van, meg van erősítő is, egy vinil lejátszó, vagy LP lejátszó, bakelit lejátszó, hívd, ahogy akarod. Ja nem, nincs meg a Last of Us 2-nek a zenéje vinilen, á, de hogy, hogyha lenne meg.
ugye Sarah-tól kapta ezt az órát Joel, ami számomra továbbra is nagyon nagy kérdés, hogy mikor és hogyan törte el Joel ezt az órát. Ugyanis az első részben, ha megfigyelitek, az ember azt gondolna, hogy akkor törött el ez az óra, amikor rájuk lőtt ez a katona, még a legelején, és ugye Joel a lányával együtt egy domboldalon lebucskázott, de nem, mert utána lehet látni, hogy az óra sértetlen még akkor a kezén, ez valamikor akkor törhetett el, amikor épp túlélősdít játszott meg ártatlanokra vadászott a lootert. Érdekes, hogy erre nem tér ki a játék. Én megmondom őszintén, én nagyon kíváncsi lennék, és a nótirok helyébe, ha most adhatnék nekik tanácsot, én lehet, hogy elkészítenék egy spin-offot, vagy egy DLC-t Joelnek arról a korszakáról, ami a Ellie-vel történő megismerkedésük előtt és Sarah halála között volt. Ez azért szerintem sokakat érdekelne, attól függetlenül, hogy ugye, azért lássuk be, Ellie-t kedveljük leginkább. Nem tudom, a harmadik rész lehetne hogy folytatni, sokat gondolkodtam ezen is, hogy hogy lehetne, de erről majd inkább a játék végé, hogyha lepergett. Hát a fegyverek kidolgozottsága az pazar, tehát majd később is majd megmutatom, amikor használunk egy-egy fegyvert, az ász szint. Jó, nem is tudom, hogy jó, más nincs már. Everything okay? Yeah, just come on down. Maria, I'm headed to Seattle. I wish I could let it go, but I can't. I have to bring these people to justice. Ellie's gonna try to come after me, but stop her. Take her guns, lock up the horses, maybe lock her up. Buy me some time so I can end this. Love you always, Tommy. He's gonna get himself killed. He should have taken me with him. You should have given us a group to go after those fuckers. I wish I could. You gonna try to lock me up? I'd prefer that you stay. That's not gonna fucking happen. I'd prefer that you stay, but I know you better. You going with her? Yeah. So you're just gonna sneak out of here? Yeah. On foot? I told the stable to let you out with your horse. Grab some ammo, too. Thank you, Maria. Just, do me a favor and bring my dumbass husband home in one piece, please. Get going, you're losing light.